Mikor érett a gránátalma? Szeptember-októberban érik, de hogy pontosan mikor kell leszedni, az több külső tényezőtől függ. Megnézhetjük, ez a gránátalma külső héjszíne piros, de az ellentétes oldalán, ahol kevesebb fény érte, ott sárgás, és mégis érett. Hát egyrészt minősíti az érettséget az, hogy már kezd repedni, másrészt megfordítom úgy, hogy lássátok, a teljesen kerek formáról egy szögletesebbre változik a gránátalma az érés során, és amit nem tudok átadni, de a külső textúrája a sima fényesről egyre szemcsésebbé változik. És mikor érik az a gránátalma, amit a saját kertedbe nevez? Ha veszel tőlem ilyen 2 literes kis cserepes gránátalma csemetéket, akkor 1 év múlva van egy 1 méteres növényed, amin 1 éves erős hajtások vannak, és ha még 1 évet vársz, akkor ezek az 1 éves hajtások 2 évesek lesznek, és a gránátalma a 2 éves ágakon már teremni fog. Ilyen gyönyörű, szép terméseket, mint amit a kezemben tartok. Ha szeretnél gránátalmát a saját kertedbe nevelni, gyere el a szegedi abéliás kertbe, tudok adni ehhez egészséges ültetnivaló csemetéket a saját kerted szépítésére. Köszönöm a figyelmedet, Zsoltér Zsuzsanna, Abéliás Kert Faiskola. Szép növények, kedvező áron!